Senkő! Mi van? Mit te ittad meg? Egyértelmű! Mit kértek, srácok? Élünk egy séket! Meg egy asztalt. Na jó van, fiúk, már megint többen vagytok kettővel. Ó, de jó lenne valahol máshol lakni. Ha? Amerikában? Nem jó. Amerikában? Tudom én, hogy hol van Amerika. Kimentek az ajtón. Kétszer balra fordultok. Akkor irány Amerika! Dávid, te vagy? Jézus Máriám! Berúgtatok? Hé, te! Az ott nem a védőnéni? De fönt volt az. Engedjél már is egyet. Előre! Hey! Hé, srácok, nem tudjátok, hol van Amerika? Hol tudtam valahol? Beszóltál? Amerika! Free, free, free as a bird I'm flying. Can't you see I'm alive? Shooting. Paraszt vagyok, tanyán lakok. Van egy nőm, meg egy traktorom. Floating up on a dream together. Best time of our lives. Gergő! Reggel van. Álmodtál valami szépet? Nagyon nagy hülyeséget. Amerika! A jó magyar pálinkának nincsen párja, nincsen párja. Egyedül van, mint a magyar a világba, a világba. Szilva, körde, cseresznye, éljen a haza egészségünkre. A jó magyar pálinkának nincsen párja, nincsen párja. Aranyból van, gyémántból van minden cseppje, minden cseppje. Olyan, mint a tűzről pattan kismenyecske, kismenyecske. Szilva, körte, cseresznye, éljen a haza egészségünkre. Aranyból van, gyémántból van minden cseppje,
cseppje.